Sziasztok, Nemecsek vagyok, és ez itt a TF2 Gameplay-em első része, amiben a CT Origin eredeti mappon fogok játszani. És annyit rólam, hogy 840 órára Team Fortress vezet, prémiumos vagyok, mielőtt valaki is kérdezni, és a kedvenc custom pedig a Scout. Meg is mutatom neki a felszerelésem, szerintem egész jól néz ki. Akkor annyit rólam, hogy Team Fortress gameplay-eket fogok csinálni. Én megpróbálok minden nap legalább egyet, de ha nincs, akkor se fedjétek le először fejemet. Remélem tetszeni fog, iratkozzatok fel, lájkoljátok, stb. És akkor most játszunk. Mindig a hang az nem megy el. Ó, azt szépen lekaptuk, pont volt egy vízes. Na, a heavy. De nem igaz. Hallott. Ennyi, hát de ez miért volt? Na mindegy. Elég jó olvastatom 3-1 és most jöttem fel. Ma nem is nagyon gyakoroltam eddig. Hát ennyi. Hú, öcsém, nem megy neked rakétaúra. De... Ja, nem tudok felülni. Ó, saprólagok jönnek után. Ó, medik. Medikek. Jó, lekaptuk. Nem, félbetői fia van az erős. És le is vágta a fejemet. Másod. Mindegy, most menjünk egy kicsit Soldier-re, ami a második kedvenc karakterem. Ő is elég jól néz ki. És amúgy nyugodtan felvettek Steam-en, lássátok most a nevemet, ott a statisztikán, NO egy nemesek. És át most is a eladó szepán, most nem mutatom, mert nem trade-id is csinálok. Na, letugolja. Előbb-utóbb, nem igaz, ilyen béna vagyok. Ó, de Istenem, közben meg így megél. Mivel menjünk? Fáj. Jaj, nem lesz ez így jó. Vannak is áldozó, mert szerintem nagyon jól néz ki. Szinte minden videóknak ez van, nem tudom, hogy... De mindenki megkraftolja, ezt én veszem. De szépen beadunk egy játszát, jó, elbújtunk. Pont egy sniper-t adott be. És ezt a mediket szépen hátba kéne fúrni. Amilyen szépen csak lehet hátba fúrni. Na. Nem igaz. Jó, szépen letettük. És pedig akkor medikkel kezdünk valamit, mert nekem nagyon nem tetszik, hogy át és lefúr. Hát, bocsánat, kérek, ha nem vagyok formában, megyek én is medikkel, vagy nem tudom, inkább nem. Jól menjünk. Scout-ra, azzal megy a legjobban addig. Nem igaz, emberek, nem igaz. Jó, most nem tudom miért néztem meg, de valamiért. Remélem nem fog laggolni a hangom, se a játék, és semmi. Jó, azt megéltük szépen. Mindig azt mondom, hogy közben megéltük. A sniper az nagyon rövid, de miért laggol? Pedig nem nagy a pingem, csak 65. Mondjuk az se az se valami kicsi, de annál még nem kéne laggolnia. Mondjuk lehet a refresh rá segít. Igen. Remélem hallható lesz a hangom, mert ha nem, akkor hiába beszélek itt. Át egy 10-15 percet legalább. Jaj, nézzük ide a fanba beépítkezni, és a 3-as centris, Istenem. Mindegy, akkor írtjuk őket. Ami szerver IP-t nem hiszem, hogy adok itt, elég sok jó CP Origin szerver van. De ha nagyon akarjátok, én kiírom kommentbe, ha kértek. Hát nem igaz, és már reád is. Ó. Hát bocsánatot kérek, nagyon gagyin játszok mostan. Pedig jól szoktam. Most Engineer-rel megyek az Enforcer-ekkel. Igen, azt hiszem. Az így az együttesnek a neve. Jaj. Tudtam, hogy előtt. Akkor essél be ez a karakter, úristen. Akkor Soldier-nek átrakjuk az alapot. Alapot? És ezt. Van, aki szúrófájdalmat? Ja, igen, most vettem. És nem vettem, hanem adtak.
Igen, hátrajuk jönni, de biztosan foglalok. De ez mindig két medikja van. Akkor mivel jöjjünk? Ja, gyerekek, jöjjünk sniperre vissza. Ó, és nem engedd be, ne is engedjen. Pálya, ez nem jó, mert húlongja van, és akkor ugye a tűz az felége. Húha. Hát akkor csak scout lesz, vagy soldier akkor. Ez mit is ad? Jaj, lövedékkel szenvedni is ezzel. Sebezhetőséget. Kapna, inkább gedélek elték. Ez meg lesz trend. Jó. Amúgy, ha jártok egyre megyre, és tévesztek már, és egyre megy kellene, akkor engem már láthattatok gyakran, ugyanis ezen szoktam, csak mostanában lett új IP-je, és emiatt nem tudtak feljárni olyan sokan, és levettek a fejemet. Jó, akkor begrott képeztek. Elfutunk odáig, hogy minden berakjunk. De a rohanás. Hú, és megjött Radar barátunk, aki hívja, és megköszönöm neki, remélem megnézze a videót. Köszi a hírt. Gyere, hájjá, és neked te. Bocsánat. Úgy meg a fény. De ne! Majd hol neked rohanok. Köszönöm. Nem, köszönöm. Puff. Hát igen, állunk nagyon. Ájjá. Elszálltok neked. Jógyőre írok neki, hogy toljuk elhagyjuk. Igen. Akkor itt van oda a barátunk is. Nem szeretnék viccelek és kommunistákat. Tudom, hogy volt ilyen viccelek és így minden, de tekintsetek el tőle. Na. Híves, jó, köszönöm. De lássátok már az a Free-to-play Scout engem alá. Aj, de bocsánat, nagyon rossz vagyok. De rossz. Alatt. Jaj, nem lesz az így jó. A statom nagyon jó, de nehogy nézzétek, hát. Nem tudom, miért nem vagyok formálva, figyeljetek. Galabból ugye sok... Ne hílejjél már. Hílej! Tudod, hol van? Jaj, ez még bejászkolva, de nem... De nem már! Nem tudok játszani. Akkor scout lesz tényleg. Jaj, de rossz vagyok, de rossz vagyok.